Kantáta in Memoriam 1956, ősbemutató a Fehérló közösségi házban. 56-os kaszinó, idén is megrendezték a diákvetélkedőt. Tovább tanulás, nyílt napot tartott a Kossuth gimnázium. Köszöntöm Önöket, a Moson-Magyaróvári Városi Televízió híradóját látják. Különleges ősbemutatóra került sor a Fehérló közösségi házban október 25-én. Neszlényi Fejfer Judit Kantáta in Memoriam 1956 című darabját mutatták be a budaörsi Sapszon Ferenc kórus, a fővárosi énekkar, valamint a budapesti Madách gimnázium énekkara közreműködésével. ...1961 óta íródott a Kantáta in Memoriam 1956 című mű, aminek szövegét és zenéjét az Amerikában élő, de az 1956-os forradalom eseményein résztvevő Neszlényi Fejfer Judit szerezte. Több évtizeddel ezelőtt azzal a céllal született meg a mű, hogy a világ megtudja, hogy milyen tragédia történt Magyarországon 1956-ban. Elkezdtem írni ezt a művemet. Volt egy nagyon-nagyon kiváló operaénekes, aki elő is adta az első dalt, amit fogjátok hallani, Ifjú hősök vére húlt 56 őszén. És ez aztán kifejlődött egy egész estét betöltő művé. A teljes művet magyar nyelven elsőként a Moson-Magyaróvári közönség hallhatta. A darab gerincét a próza képezi, Regős meséli el a történetet zenekari és kórus betétek kíséretében. A tételek sorrendje követi a történelmi eseményeket egészen október 23-a délutánjától a november 4-i szovjet csapatok offenzívájáig. Az egyik tétel, a Sirató, az In Memoriam 1956 Magyaróvár alcímet viseli, ami a Moson-Magyaróvári eseményekkel foglalkozik, és amiben a sortűz hőseinek állít emléket a szerző. A teljes kantáta színpadra állítása óriási feladat volt, korábban több részletet is bemutattak már belőle, de egyben az egész mű magyarul még nem szólalt meg sehol. 10 évvel ezelőtt Gyulán már mutatta be részleteket a műből, de a kotta nagy része angol szöveget tartalmazott, amit most magyarosítani kellett a magyar hanglejtések szerint. Nem árulok el titkot, hogy a fővárosi énekkarral néhány tételét már tavaly bemutattuk Pesten, pont október 26-án, tehát holnap lesz. Tehát pont a sortűz áldozatainak emléknapja, tehát a sortűz 59. évfordulóján Pesten a Szent József templomban néhány tételét bemutattuk, de azok latin nyelvű tételek voltak. Illetve az egyik latin nyelvű, a másik magyar nyelvű volt, de annak a magyar szövege rendben volt. De a teljes művet, azt most fogjuk, és hát ugye januárban kezdtük el a többi tételt megtanulni, és hát azóta gyakorlatilag folyamatos kapcsolatban voltam a szerzővel, hogy minden tételt, minden szöveget, minden ritmust a helyére tegyünk. Az elmúlt 50 év alatt rengeteg változáson, csiszoláson esett át a mű, új tételek adódtak hozzá, amíg el nem érte mai, végleges változatát. A szerző nem titkolt célja, hogy kifejezésre juttassa a nemzet szabadságvágyának reménytelen, halált megvető kitörését, valamint, hogy a mai fiatalok is megismerkedjenek az 56-os forradalom fontosságával. A Kantáta in Memoriam 1956 című művel a szerző tisztelettel kíván adózni mindazoknak, akik 1945-től 1956-ig életükkel és vérükkel szolgálták a hazát. A teljes koncertet hétvégén nézhetik meg televíziónk műsorán. Hagyományosan minden évben megrendezik az 56-os kaszinó elnevezésű történelmi vetélkedőt a Hunyadi iskolában. A viadalra Moson-Magyaróváron kívül idén is érkeztek környező települések diákcsoportjai. Itt Moson-Magyaróváron nekünk 1956 emléke különösen fájó, mert az akkori munkaerő tartalékok hivatala, az MTH, 6 szakmunkás tanulója esett áldozatul 1956. október 26-án a sortűznek. Tiszteletükre és emlékükre
szervezzük ezt a kaszinót. Több évtizedes múltra tekint vissza a Hunyadi iskolában az úgynevezett 56-os kaszinó, amelyet idén is több általános és középiskola részvételével rendeztek meg. Utóbbiak között ebben az esztendőben kevesebb csapat indult, mint a szervezők szerették volna, ám ennek ellenére is jó hangulatban telt a játékos történelem óra. Tőlünk nagyon sokan jelentkeztek, tehát a Hunyadiból, úgyhogy az osztályfőnökök és a történelem tanárok nagyon aktivizálták magukat, hál' Istennek. A Hallerból jöttek, Jánosról jönnek három csapattal, tehát ők nagyon ott voltak a szeren, tehát nagyon aktívak voltak, ennek nagyon örültünk, és olyan tablót készítettek, hogy amikor behozták, hát csak leestem, hogy ilyet. Hát ez, ők voltak azok, akik tényleg mondták is, hogy viszont szeretnék visszavinni. Nagyon szép volt, gyönyörű. Tehát ők dolgoztak vele rendesen. Tehát több napi munka az, amíg ezt a három hatalmas tablót elkészítették. És akkor a Haller iskolából jönnek, még ott is két csapattal fognak képviseltetni magukat. A feladatok elsősorban az 1956-os Moson-Magyaróvári eseményekről szóltak. Ezek között volt például térképhez, kronológiához vagy címerekhez kötődő teszt is. 9 feladat van, és az előzetes feladat az két részből állt. Az egyik egy 56-os címert kellett készíteni, a másik pedig, hogy a gyásztéren egy fotót az adott csapattal. Tehát a csapattagoknak ott kell lenni. Ezt nagyon ötletesen meg tudták oldani a diákok. Tényleg volt, aki A0-as méretű tablót készített, de voltak, akik csak A4-es méretben készítették el. Nyilván a díjazásuk ugyanaz. Maga az egész események úgy történnek, hogy 9 állomás van, mindegyik állomáson kapnak pontokat, és kapnak játékpénzt. A játékpénzzel pedig itt a mögöttünk lévő bazárban lehet vásárolni. Tehát itt el tudják költeni, ez egy dupla élvezetet jelent nekik, plusz ingyen ihatják az üdítőt, ingyen ehetnek szendvicset, és jól fogják érezni magukat. Tehát ez tulajdonképpen egy ilyen nagyon kellemes hangulatú vetélkedő. A verseny végén ezúttal is megválasztották a legjobb városi és vidéki általános, valamint a legjobb középiskolai csapatot. A rendező Hunyadi iskola lelkes dolgozói minden bizonnyal a jövő évben is megszervezi ezt a viadalt, mint ahogy a 48-as kaszinójukat is, akkor remélhetőleg még több résztvevővel. Megtartotta első nyílt napját a Moson-Magyaróvári Kossuth Lajos gimnázium október 19-én délután. A gólyacsalogató eseményen az igazgatónő beszámolóját hallgathatták meg az érdeklődők, majd interaktív bemutatókon is részt vehettek. A diákjaink jelentős része egy, illetve egy részük, aki tényleg komolyan is vette, céljai vannak az idegen nyelvet, azok a két nyelvvizsgával is rendelkeztek, mikor leérettek. Az igazgatónő előadását hallgatják a továbbtanuló fiatalok és szüleik a Kossuth gimnázium aulájában szerda délután. Elérkezett a diákok számára ugyanis az első nagy döntés ideje, merre folytassák tanulmányaikat 8. után. Kezdtem a nagyon jó érettségi eredményeinkkel, és utána bemutattam az egyes tagozatainkban rejlő lehetőségeket. Icipicit felvillantottam a diák életet, és én remélem, hogy mindenkinek tetszett, és hát akinek még kérdése van, az meg úgyis egyénileg fel tudja tenni. Az igazgatónő elégedett volt az érdeklődők létszámával. Elmondta, az első nyílt napra mindig sokan érkeznek, ám ekkor még többnyire a szülőkkel együtt. Hiszen általában elmondható, hogy ezt a döntést még többnyire közösen hozzák meg a gyerekek szüleikkel. Jól át kell gondolni ugyanis, hogy a sokféle osztálytípusból melyik az, amelyik a diák tudásának és érdeklődésének is megfelelő. 6-osztályos gimnáziumból tavaly sikerült 2, mármint tavaly most 8-osok. Nagyon örülnénk, ha 2 sikerülne, ha nem, akkor egy nagy létszámú 1-et. És a 9. évfolyamon pedig egy nyelvi előkészítőt mindenképpen szeretnénk, reméljük, hogy minél többen lennének, mert ott úgyis két csoportban folyik a nyelvoktatás is, meg az informatika is, tehát sokat vannak csoportbontásban, illetve abban is reménykedünk, hogy sikerül valamelyik nyelvvel a természettudományt és egy másik nyelv külön osztályt, tehát hogy legalább 3 9. osztályunk
úgy gondolom, hogy indul, illetve a illetve hát fölmenőben ugye a mostani nyolcadikosaink, ők már eleve két osztályt fognak jelenteni, de ők nem újak. Tehát ők ugye akkor 9B és 9C külön. A nyílt napra különleges akadályversenynek nevezett interaktív bemutatókkal is készültek, amelyekkel a tagozatokat próbálták bemutatni az érdeklődők számára. A jövőbeli diákoknak 5 helyszínből álló túrát kellett teljesíteniük, amelynek végén pólókat sorsoltak ki köztük, ezzel is érzékeltetve, hogy örömmel várják őket a jövő tanévben, mint Kossuthos tanulót. A Győr-Moson-Sopron megyei rendőrfőkapitánysága halottak napja alkalmából prevenciós tanácsokkal hívja fel a lakosság figyelmét a bűncselekmények megelőzésére. A rendőrség azt ajánlja, hogy a temetők látogatása idején lehetőleg ne maradjanak ott sötétedés után. Különösen az időskorú emberek veszélyeztetettek. Nagyobb értéket, ékszert, nagyobb összegű készpénzt, bankkártyát lehetőség szerint, ha tehetik, ne tartsanak maguknál. Táskát rövid időre se hagyjanak a temetőkbe a látogatók őrizetlenül a sírnál. Fontos a kerékpárok biztonsága is, amit minden esetben zárjanak le. A temetők környékén leparkolt gépjárműben ne hagyjanak értéket látható helyen. Az autóbuszon közlekedőknek számítani lehet arra, hogy zsebtolvajok vegyülnek az utazó emberek közé, ezért ilyenkor különösen figyeljenek az értékeikre, és csak a legfontosabb irataikat hordják magukkal a temetők belátogatók. Dombi Luca a svédországi Európa-bajnokságra készülő keretben. Az EHF nyilvánosságra hozta a decemberi svédországi Európa-bajnokságra leadott 28 fős keretet. Örömhír, hogy Kim Rasmussen Dombi Lucát is jelölte a bőkeretbe, így az MKCS-el kiváló beállósa előtt ott van az esély az EB szereplésre, adta hírül a klub Facebook oldalán. Röviden a holnapi időjárásról. Csütörtökön változóan felhős lesz az ég, de több órás napsütés várhat ránk az előrejelzés szerint. Csapadék nem várható. Napközben 8-13 fok között alakul a hőmérséklet. Kedves nézőink, ezek voltak a nap legfontosabb hírei. Mai Hírháttér című műsorunk vendége Orsolis Zénó, a Ráckeresztúri Fiatalkorúak Drogterápiás Otthonának szakmai vezetője lesz. Ezután a Székelykonyhát nézhetik meg. Friss hírekkel legközelebb csütörtökön 19 órakor várjuk Önöket. Viszontlátásra!